Jaj, oda néz, júj. Hú. Azt a szentit. Oda nézd, milyen burra. Azt a nézd, mi van ott arra. Erre kéne, hogy menjen. Erre lenne jó. Azt a kurva. Hova megy arra, azt nem. Oda nézd, Bence. Hú. Ki nem menj ott, ha kurva anyádat. Talán megfordul. Megfordult, Bence, jó van. Hú. 15 kiló. Ezt nézem mekkora, mint te. Kisfiam, majd, hogyha még egyszer följön, akkor tedd le a masinát, átveszed a botot, és majd fölveszem a kesztyűt, vagy te nyújj be. Ott van, hol lenni. Kell van a kesztyű. Jó, kézz, mind a kettő. Úgyhogy, figyelj ide, ez van benne a szájába, ez meg alul. Jó. Tehát jó, oda néz. Hú, akkor hagymás. Várjál, Bence. Várjál, közelebb tudom, várjál. Mind a kettőt inkább vedd föl. Ez az, fiam. Elég húzom így. Várjál. Ne te húzd a zsinórt. Jó, nem. Fogod? Aha. Másikkal is. Azaz. Húzd be a csónakba. Húzd be, fiam. Még egyet. Milyen izé vagy te? Hopp, na még egy nagyot. Ott eltől. Hú, a fogam már. Átjött a izén. Háromba tört a bot, fiam. Hú, idája, gyere. Elfordítom alatt. Gyere. Eltört a bot. Várj, alig húzzuk. Itt van a botban. Azt a ezt így. Darabokban van a bot. Várja, fiam. Kurva, gyere. Nem is fér bele az izébe. Nem fér bele.